Sziasztok! Ma az ikerlángokat nézzük meg, hogy mi újság velük, mi a jelenlegi szituációjuk. Az ikerlángok az én értelmezésemben egy férfi és egy nő kapcsolata, ami nem kifejezetten azzal a céllal jön létre, hogy ők egy párt alkossanak, hanem nekik isteni tervet kell végrehajtani, a saját élettervüket, méghozzá úgy, hogy innentől kezdve, amikor ők aktiválódik náluk ez a kapcsolódás, tehát találkoznak, ilyen visszafordíthatatlan, elfelejthetetlen kapcsolat létrejön, onnantól kezdve ők egyfajta kényszerpályán vannak, hogy csak az előre menekülés van lehetőségként számukra, vagyis hogy csak az önfejlesztésen keresztül, az önmeghaladáson keresztül van számukra kiút abból az őrületből, amit ez a kapcsolat hoz számukra, mert hogy ez egy őrületet hoz. Ezt akik benne vannak, vagy átélték valaha is, azok pontosan tudják, hogy ez onnantól kezdve milyen dolgok sokaságát, sorozatát indítja el, és ebből nem lehet kiszállni, azért is nem, mert hogy ezt nem mi irányítjuk. Itt minden tervezésünk, minden vágyunk, gondolatunk dugába dől, hogyha ez nincs összhangban az isteni tervvel. Úgyhogy ez egy ilyen kapcsolódás. Én így látom, én így értelmezem, és ez nem mond ellent annak egyébként, amit össze-vissza mindenhol a neten lehet olvasni, az annak a fizikai megnyilvánulása. Én viszont a sokkal mögötte lévő, háttérben zajló folyamatokról beszélek, ami a valós, vagyis ami az egésznek a célja. Én annak a megnyilvánulását ezekkel a háttér folyamatoknak az ismeretével és annak a befolyásolásával lehet megváltoztatni, csak és kizárólag. Én nekem ez a tapasztalatom, mert hogy azért ebben van már, vagy értünk már előrelépést, nem is keveset. Úgyhogy ezért mondom azt, hogy én úgy gondolom, hogy ez a más szemszögből való megközelítés, ez talán közelebb van az igazsághoz, vagy közelebb van a tényleges dolgokhoz, mint hogyha csak azt nézem, hogy mi a helyzet a fizikai síkon. De megnézzük egyébként azt, hogy mi a helyzet a fizikai síkon, mert hogy itt élünk, és ezt, hogy ebben a kapcsolatban így párhuzamosan kell csinálni, élni. Úgyhogy lássuk akkor ez az ikerláng kapcsolódás hol tart. És azért is mondom el mindig az elején az én nézőpontomat, mert gyakran van kérdésként a kommentekben is, hogy mi a különbség a lélektárs és az ikerláng között. Hát alapvetően ez, hogy ez egy kényszerpálya, a lélektársé az pedig egy kényszerpálya, ami innentől kezdve életünk végéig szól, a lélektársi az pedig egy időleges kapcsolatnál, ez megint egy fontos. Csak annyi minden van így a fejemben, hogy időnként más-más dolog jut eszembe, hogy mit kell elmondani, úgyhogy ezért is érdemes így meghallgatni az elejét. Na, akkor lássuk, hogy pillanatnyilag a fizikai síkon hogyan nyilvánul meg az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni erről az ikerláng kapcsolódásról a fizikai síkon. A hiány állapot ott van közöttük. Nem is biztos, hogy meg tudják fogalmazni, hogy milyen hiányt élnek meg. A másiknak a hiányát az biztos, és ezen kívül még egy sor dolgot is megtapasztalhatnak. Mindenkinél egyedi, mert mindenkinél más-más az, amit meg kell fejlődni, meg kell haladni. Erről nagyon jó útbaigazítást tud adni egy horoszkóp, és ez a hiány állapot, ez már jó ideje ott van, hát valószínűleg amióta megvan ez a kapcsolat, vagy aktiválódott ez a kapcsolat, inkább így mondom, mert ez már megvan régóta, és azért nevezem aktiválódásnak, mert minden inkarnációban ez újra aktiválódik, mindaddig, ameddig el nem érik
azt a célt, ahova tart ez a kapcsolat, de egy adott inkarnációban megvan a, a helyi cél, vagy ennek a célja, és például ez is lehet látni sok mindenből. Tehát, hogy így látszik, hogy ott van köztük ez a kitartás, a kitartó érzelmek, ugyanakkor pedig valamivel nem akarnak szembesülni, valamiről nem akarnak tudomást venni, de akkor megnézzük elsőként azt, hogy miről nem akarnak tudomást venni. Itt a tolvajra kérnék szépen. Hát itt most abszolút megmutatkozik maga ennek a kapcsolódásnak a lényege, hogy nem akarnak tudomást venni arról a mély lelki kötelékről, ami már időnként nagyon zavaró is tud lenni. Az is, ahogyan megnyilvánul, mert különböző testi érzetekben is megnyilvánul, amikor ők kapcsolódnak, ahogyan érzik a másikat, a másiknak az érzelemvilágát. Van, aki csak amikor dühös, vagy haragos, vagy valamilyen veszélyhelyzetben van a másik személy, azt érzékeli, de nagyon sokan érzékelik a másik gondolatát is, mindenfélét. Tehát, hogy ezt úgy próbálnák így hátrahagyni, és ezen el is gondolkodnak, és itt ugyanakkor még mégis bennük van a félelem, hogy ez a távolság, ami most köztük van, és ami miatt ugye a hiányállapot is felmerül, az vajon ezt véglegesen megszakítja, vagy kibírja ez a távolság. Na megnézzük ezt a hiányállapotot, hogy mi ez a kevés pénz. A hiányállapot itt most abban mutatkozik meg, hogy valamelyik őjüknek a tudatában nagyon erős az a vágy, hogy legyen már ebből egy felvállalt, hosszú távú kapcsolódás, ugyanakkor pedig a másik személynek valószínűleg ilyen ledolgozandó, vagy letudandó feladatai vannak. Mind a kettőnek van, csak a különböző szinten, az egyiknek a szellemi szinten tudatosabb félnek kevésbé nehéz, vagy ő már így részletekben megcsinálta, és ezért neki már nincs olyan sok, míg a másik meg esetleg az inkarnációit eddig úgy használta fel, hogy azt mindig halasztotta, és most esetleg egyszerre kell sokat megcsinálni, és az borzasztó nehéz. Tehát mondok erre egy példát, hogy van a fejlettebb szellemi tudatossággal rendelkező fél, az mondjuk már évekkel ezelőtt elvált, már évek óta valamiféle önmunkát végez, és most tulajdonképpen azokat az egyéni hitrendszereit kell csak hátrahagyni, amelyek a továbblépésben őt gátolják, míg a másik félnek még most kell elválni, most kell önmunkát csinálni, most kell átlépni a saját dolgait, és akkor ez így nehezítve van például a családdal, a szűkebb, a tágabb családdal, hogy eltérő családi háttérrel rendelkeznek, eltérő szokásokkal, tehát így tudom értelmezni, vagy így tudom elmagyarázni, hogy ez a különbség, hogy az egyik a szép lassan fejlődött és csinálta, nem könnyen, de mégis akkor csak azzal az eggyel volt problémája, a másik mivel nem tette, különböző okok miatt, nem biztos, hogy lustaságból, egész egyszerűen neki más volt ott akkor a karmikus helyzete, ezért így nála ez így
hatványozódik, és összeadódik, és ennek megfelelően nehezedik is. És így ez látszik itt, hogy a hiányérzetet ugye az, aki már sokat dolgozott magán, és szeretné végre, hogy előbbre lépjenek, leginkább ő generálja, míg a másik meg szeretne kimenekülni ebből, mert hát a közepére se kívánja ezt az egészet. Ugyanakkor, mint mondtam az elején, ez egy olyan kapcsolat, amit aztán, ha aktiválódott, már nem lehet letenni. Ez van. És innentől kezdve csak előre lehet menekülni, ahogy azt így az elején el is mondtam. Na, és akkor megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak ők egymásról, milyen gondolatok vannak, ugye az előbb a kapcsolat állapotában néztünk bele, és most a gondolataikba, kettőt kérnék szépen, és akkor a férfi ikerlánk hogy gondolkodik a nőről? Hogy gondolkodik a nőről a férfi ikerlánk? És a nő hogy gondolkodik a férfiről? Nos, én azt látom, hogy ahogyan az előbb is mutatták, az egyik abban gondolkodik, hogy hogyan lehetne itt a kapcsolatból az értéket megteremteni, a közös kapcsolódásokból, milyen szokások kellenének hozzá. A másik pedig próbál elmenekülni, illetve a kettejük közötti távolságot próbálja arra felhasználni, hogy jó van, akkor agyban kigondolom, mint ahogy más kapcsolatoknál, hogy akkor itt akkor lezárjuk, vége van, nem csináljuk. Hát, na megnézzük, hogy akkor ez hogy működik. Na lássuk a katonatisztet. És a tolvajt is. Itt van benne a kettőség, hogy szeretné hátrahagyni, de mégis olyan jó lenne találkozni, annyira vágyik rá, és ugyanakkor pedig teljesen a gondolataiban teljes káosz uralkodik a tekintetben, hogy milyen mély érzések vannak benne, tehát, hogy hátrahagyni, de gondolatban fél attól is, hogy ezek az érzések akkor mi lesz vele, jó lenne találkozni, de mégis félek az egésztől, szóval ez a nagy ellentmondás, tehát ebből, amit az előbb is elmondtam, hogy azért van, mert ő néhány dolgot még korábban nem tett meg, és most neki így tornyosulnak a sötét fellegek a feje fölött, és az egyszerre fog lecsapni a villám. Nagyon úgy tűnik. A másik személynél, pedig a nőnél azt mutatják a lapok, hogy ő tényleg egy ilyen, megpróbálja kialakítani azt, hogy hogyan működhetne az ő kapcsolatuk érték, hogyan válhatna a hétköznapok szintjén is értékessé ez a kapcsolat. Na nézzük az örvendezést, hogy hogyan. És a pénzt is kérjem szépen. Hát itt jelentős változásokat kellene lélekszinten is meglépni. Ugyanakkor pedig itt arra is utalnak, hogy ha valahol még nem működik az a hit ereje a kapcsolatban, akkor azt is meg kellene változtatni, illetve ez egyre sürgetőbbé válik belülről az, hogy lenni kell itt valaminek a háttérben, és akkor ott
Hát én nem azt mondom, hogy imádkozni, hanem elkezdeni hinni abban, hogy ez az egész kapcsolat sokkal-sokkal többről szól, mint amit látok, mint amit a szememmel érzékelni tudok, amit eddig valaha is megtapasztaltam. Tehát én itt erre gondolok a hit erejéről, hogy ez egy teljesen más dimenzióból származó kapcsolódás, és ezt nem kezelhetem ugyanúgy. Tehát, hogy így az értéket ebből a kapcsolatból csak akkor lehet kihozni, hogyha legalább az egyik ezt már így ebben tudatos, járatos benne, ezt már nagyon műveli, mert hogy ez az energia, ahogy az ikárláng kapcsolódásnál el szoktam mondani, ott olyan láthatatlanul és folyamatosan oda-vissza működik a két ember között. Van úgy, hogy érezzük a másik szemét, van úgy, hogy nem, de ettől függetlenül az energia oda-vissza áramlik, és minden, amiben én fejlődök, azt a másik személy ugyanúgy megkapja. És oda-vissza ezért van az, hogy például érezzük az ő fájdalmát, vagy érezzük az ő zaklatottságát, különösen ugye akkor, ha nekünk aztán a világon semmi ilyen problémánk nincsen, erről nagyon sokan számolnak be, hogy ezt így folyamatosan érzékelik, tehát hogy ilyen ellentmondásos dolgokat. Tehát itt ez a lényeg, hogy itt a női féllel jelöli, de ez előfordulhat másik oldalra is, bár annak kisebb az esélye, hogy neki el kell érni azt a hit állapotát, hogy ő zsigerből tudja, hogy ez máshonnan ered, és hogy ott kell megoldani ezt a problémát. Megnézzük akkor, hogy az érzések terén mi újság velük, milyen érzéseik vannak egymás iránt, mit éreznek ők. Kettőt kérek itt is, először a férfi ikárláng hogyan érez a nő iránt, milyen érzései vannak. És a nő hogyan érez a férfi iránt. Itt a férfinál az mutatkozik, hogy nagyon dühös amiatt, hogy ő ennyire magányosnak éli meg a női lélek hiányát. Megnézzük még itt a bosszúságot, hogy az mit jelent, hogy hogyan nyilvánul ez meg, vagy mire vonatkozik. És a özvegy férfi, hát igen, tehát hogy ő a hétköznapjaiban azt érzékeli, hogy amikor ők együtt voltak a múltban, és működött kettejük között még ez a kapcsolat, vagy ilyen jól rendszeresen működött, akkor az állandóan úgy érezte, hogy ő valamilyen nagyon értékes személy, most meg ehhez képest egy kirakott, a sötétségbe, a sivárságba kitaszított személynek éli meg magát, miközben ez azért valahol mélyen ő tudja, hisz abban, hogy az a múlt az igaz, az volt az igazi ebben a kapcsolatban, de most meg nem. Tehát ezért éli meg ezt a kettősséget, vagy hát ezt a negatív élményt, és ezért olyan hát dühös emiatt magára is, hogy most miért így van, és miért nem tud már ezen túllépni. Miközben a nő, ikárláng, az hát a változással küzd. A lelkének, a dolgainak a megváltoztatásával. Na nézzük a betegséget. Nézzük a betegséget. És a halált is, hogy mi az a nagy változás. Hát itt alapvetően a változás az, hogy ő kitartóan keresztül vigye ezeket a lelki fejlődési dolgokat,
ami mindenkinek, ugye, mint mondtam, más terület a fókusz, illetve a beteges vágyakozás arra, hogy találkozzanak és együtt legyenek, és újrainduljon, és végre már működjön. De itt szeretném elmondani, hogy ha ilyen gondolatok, ilyen érzések, ilyen vágyak vannak bennünk, ezzel hátráltatjuk az egészet, mert ez egy hiányállapotot jelöl a szervezetünknek, a léleknek, az intelligenciánknak, a szellemi vezetőnknek, ki mit gondol, illetve ez mindegyütt. És ugyanez megy át a másik személynél is, és akkor ezzel nem segítjük a fejlődést, tehát hogy ezek tulajdonképpen mellőzendő érzelmek. Célszerű ezt felismerni magunkban, elismerni, és megállapítani, hogy igen, akkor ez egy megdolgozandó terület, ennek az elengedése szükséges, és ha már működnek valamilyen elengedés technikák, akkor azzal lehet előbbre jutni. Na nézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hetes időszakban ebben a kapcsolatban, mire lehet számítani. Mire lehet számítani ebben a kapcsolatban? Megmarad az üresség, megmarad a hiányállapot, ez egyértelmű, annak ellenére, hogy nagy rá az igény, hogy változzon, és nagy a vágy és remény, és ennek az állapotnak a szomorúság és fájdalom, mint velejárója, mint kísérője is megmarad. Na nézzük, mit jelent itt ez a szomorúság. Itt hát mondjuk úgy, hogy túlzottan erős szenvedélyek és vágyak azok, amelyek jelen lehetnek, amelyek újra és újra elgondolkodásra késztethetik őket a jövőben is. Tehát ugye eddig is tudtuk, hogy itt nagyon erősek ezek az érzések, na még az ürességre, tehát a kevés pénzre kérnék szépen. Másrésztről pedig ugye ezt az ürességet, ezt a hiányállapotot az is okozhatja, hogy a találkozás az nem nagyon jön létre, illetve a női fél részéről van ez itt mint erősebb kívánság jelen, és ez nem nagyon tud megvalósulni a következő időszakban sem, legalábbis ezt mutatják a lapok. Úgyhogy most erről tudtam nektek beszélni. Remélem azért ez is segített, vagy segít ebben a folyamatban, hogy ezt így átértékeljétek. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. Köszönöm a kommentekben a véleményeket is, meg amikor a személyes e-mailekben megkerestek, azokat is, hogy megosztjátok velem a gondolataitokat, a problémáitokat, mert az nagyon is jó. Tudok belőle én is tapasztalatot gyűjteni, és tudok néhány talán segítő gondolatot megosztani veletek. Ha mennyiben szeretnétek egy kapcsolatot felvenni, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és ott tudtok nekem írni. És ameddig nem találkozunk, addig viszont mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!